Sziasztok, én Arcipán vagyok, és ebben a videóban nem más fogunk csinálni, mint unboxingolni fogunk egy egérpadot, mégpedig a Gloriusnak a 3XL-es egérpadját, jó nagy, majdnem nagyobb, mint én. Ezen kívül pedig meg fogunk még nézni egy Xiaomi E-Lite-ot és egy HyperX-es PBT keycap szettet. Szóval akkor lássunk is hozzá. Így néz ki a doboz előről, oldalról, hátulról. Ezen az oldalán olvashatóak a paraméterei, a negyedik oldala, a teteje és az alja. Egyáltalán nem egyszerű ezzel az ekkora dobozzal dolgozni. Próbáljuk meg kinyitni, aztán akkor majd meglátjuk, hogy hogyan sikerül. Egy ollót lehet, hogy így kezelésbe veszek. Igen. Várjál, lehet, hogy ezt így meg lehet oldani máshogy is. One eternity later. Nagyon szépen kinyílik, lássátok ti is, mutatom. Itt van benne a cucc. Sok minden nem látszik belőle. Elég durva szaga a gyönyörűséges egérpad. Kaptunk cuccokat. Így nem látjátok az egészet. Így az egész testemet így kitakarja. Lehetne vele így fürödni. Jó, hát próbáljuk meg felrakni az asztalra, aztán majd lesz vele valami. Azt mondja, mielőtt még neki látnánk itt a felszerelésének, nézzük meg ilyen dolgokat, hogy mit kaptunk hozzá. Először is kaptunk egy ilyen Gloriusos matricát, ami egész menőn néz ki. Mit kell csinálnunk, hogyha esetleg koszos, vagy büdös, vagy nem fekszik le rendesen, meg hasonló problémáink, hogyha lennének, úgyhogy ezt majd, hogyha valami problémánk van, akkor esetleg majd megnézzük, de amúgy annyira nem fontos. Aztán egy ilyen kis füzetecskét kaptunk, amiben az is jól néz ki. Ez meg ilyen kis kártya. Várjál, ez nem is ekkora. Ezen is ilyen kontaktok vannak, hogy hol lehet megtalálni a cuccokat. Meg hogy milyen cuccai vannak a Gloriusnak, a billentyűzetei, meg az egérpadjai, egerei, meg ilyesmik, meg a vezetéktartó, ugye a bungee-k. Szóval király! És akkor az egérpad asztalra való felhelyezés előtt nézzük meg a Xiaomi E-Lite-ot. Ezt fogjuk kibontani, először is megfosztjuk a csomagolásától, aztán akkor megnézzük, hogy mit is tud meg, mit is tudunk vele kezdeni, aztán felrakjuk az egérpaddal együtt. Miközben itt kibontom, így elmondanám, hogy igen érdekesen jött meg ez a csomag, ugyanis nem írt rá, az EMAG-tól rendeltem, ezt hozzá kell tenni. Elég jó áraik szoktak lenni, és eddig nekem nem volt vele semmi probléma, igaz, hogy eddig mindig kiszállításra rendeltem, abból a pár alkalomból. Tehát eddig semmi baj nem volt vele, meg tök kedvező áraik vannak meg minden. És most postára hozattam ki, mert nem igazán volt lehetőség kihozatni, lehet, hogy ez a járványhelyzet miatt is van, meg nem tudom. Mindegy, a lényeg az, hogy elmentem, ugyanaznap jött meg, mint az egérpad, és elmentem érte a postára, és azt mondták, hogy a nevemre csak ez az egy cucc jött. És így elgondolkoztam rajta, hogy amit kaptam a levelet, abban az volt írva, hogy usernek jött meg a cucc. Szóval visszamentem a postára egy 10 perccel később, és akkor az azonosító kóddal kerestettem rá, és akkor megvolt, és akkor megkérdezték a telefonszámomat, és akkor az alapján beazonosítottak így nagyjából, aztán odaadták a csomagot, ki kellett töltenem egy ilyen plusz papírt, aztán ennyi. Úgyhogy van, megkaptuk. Hát végig is mutogathatom, mint ahogy eddig szoktuk. Előről ez a kis világítás, hátulról van itt egy ilyen kis papírunk, ezt már mindjárt megnézzük, hogy micsoda. Aztán kis, hát nem is tudom, ez nem is feltétlen Xiaomi logó, de ki tudja. Aztán van egy kis QR kód, azt lehet, hogy majd meg fogom nézni, aztán hogy néz ki maga a vezeték. Aztán itt vannak ilyen utasítások.
Igen, ugye ez a Xiaomi-nek az okos cuccai, ez lehet, hogy most nem látszik, úgyhogy majd akkor elő lesz vágókép. Aztán a másik oldalt is csak Xiaomi logó van, tehát így körben nézitek, akkor nincsen semmi extra. Jó, akkor bontsuk. Van rajta ez a gyönyörűséges fólia. Látok. Egyszer. Másik oldal. Mindig kirászol a ideg. Jó. Ugye ez működik Google Asszisztenssel is, meg Alexával is, van mind a kettő a telefonomon, viszont még Alexám, mint fizikai eszköz nincsen. Jó, azt mondja, nézzük is, megnyissuk ki. Hogy volt ez? Ja, itt. Ennek is olyan brutális kínai szaga van, tehát hogy ez eszméletlen, hogy milyen büdös. Annyit tudni kell, hogy nekem már egyszer volt egy ilyen ledem, csak azt elejándékoztam másnak, amikor asztalt cseréltem, mert az rá volt ragasztva az asztalra, tehát ezt nem fogjuk ráragasztani. Bármennyire is menő ragasztásnak tűnik ez, ami itt van. Közben itt kiveszem az cuccokat, hanem csak rá fogjuk tekerni, mint ahogy láttam például a TechBlocknál, nem tudom, ismeritek-e, egy angol külföldi csatorna, elég menő videókat csinál. Rendesen be van amúgy csomagolva, vagyis hát nem, amúgy quality. Kicsit olyan műanyagos ugye az egész, de amúgy ettől függetlenül amúgy jó, nem? Tehát nem ez a szövetes borítása van a vezetéknek, mint például itt az egérnél. A vezeték az egyetlen, ami így kicsit furcsa, hogy nem olyan szőrös, de végül is nem biztos, hogy bármi baj lenne vele. Jó, itt van egy kis utasítás, ilyen kínaiul, hogy hogyan kell bedugni. Fontos tudni, hogy hogyan kell bedugni. Nagyon fontos. Azt oda elraktuk. Aztán van hozzá mindenféle plugin. Ugye ez itt a brit verzió. Ez a hülyéknek kell. Aztán itt van a normális verzió, amit minden értelmes ember használ. Ja, ugye kivétel az amerikaiak, mert ők is ugye ezt az okosságot használják, ha jól tudom, mert nekik különböző kell, az fontos. Aztán itt van a tápunk, ez az utolsó elem, más nincs is a dobozban, ha jól látom. Jó nehéz, hogy ugye erre kell ráraknunk ugye itt ezt a cuccot. Úgy fogod, és akkor... 2 hours later. Ez így jó. Aha! Gondoltam, hogy el kell fordítani, csak fogalmam sem volt, hogy hogyan. Tehát a lényeg az, hogy... Várjatok, most ki össze. Ki lehet venni? Mindegy, a lényeg az, megnyomod a gombot, fölülről belecsúsztatod, utána a másik oldalt, és utána elfordítod, és nem fog az alja teljesen belemenni, hanem el kell fordítani, és akkor lesz jó. Remélhetőleg működik. Remélem, nem csesztem tönkre azzal, hogy lejtettem. Jó, azt mindjárt összeszereljük. Itt a dobozban más nincs, ennyi az egész doboz. Szépen elcsomagoljuk, aztán akkor mehet a pakolás. Na, készen is vagyunk, most így néz ki a setup. Úgyhogy akkor nézzük is meg az utolsó csomagunkat, a HyperX PBT keycapeket. Először is nézzük meg őket előről. Ugye láthatjátok, hogy ezek ilyen double shot, tehát duplán nyomott gombok, ami azt jelenti, hogy két gombot nyomtak össze, magyarán két gombból áll ez az egy gomb.
Közben itt körbeforgatom nektek előről, hátulról, jobbról, balról, lentről. Itt túl sok fontos információ nincsen, itt van fent a HyperX logó, és igazából ennyi is, bontsuk is ki. És miután kibontottuk, mint láthatjátok, elő fogok venni 3 darab csomagot. Ugye ez az összes gomb, és más nincs is a dobozban. Kapunk mellé még egy papírt, amin meg tudjuk nézni az angol kiosztású billentyűzetnek a helyét. Ugye nekem magyar kiosztású a billentyűzetem, de közben alapból is angol kiosztású billentyűk voltak rajta, tehát rövid shiftes, viszont ugye itt ez egy hosszú shiftes verzió, szóval ezeket a gombokat nem is fogjuk kicserélni, hanem csak az összes többit, meg ilyet, hogy Space, meg Enter, meg Backspace, ezeket ki fogjuk hagyni, mivel hogy ezeknél itt a normális verzió van, nekem meg ilyen furcsa van, szóval az ki fog maradni. Látjátok a többi gombot, semmi extra, egy légmentes fóliában van benne. És akkor most nézzétek meg ezt a gyorsított videót arról, hogy hogyan pakolom be a gombokat. Ugye jó pár héttel később, de elérkeztünk a videónak a végére. Mind a 3 cuccot már jó pár hete használom, és mindig meg vagyok elégedve, de persze van egy-két észrevételem is. A Doubleshot PBT keycapek a billentyűzetek switch mögötti megvilágítás logikája miatt, magyarán, hogy a switchek mögött vannak a ledek a billentyűzeten, ezért a gomboknak a felédeső része az első sorban sokkal inkább fehéres beütésű, mint olyan színű, mint amilyen színnel éppen világítod a billentyűzetet. Nekem ezzel nem nagyon van problémám, és este teljesen jól működik minden, viszont jobb, hogyha tudjátok, hogy ez van. A E-Lite-nak is van egy kisebb hibája, bár nem tudom, hogy ezt hibának lehet nevezni, és hogy megvan a többi ledcsiknak is ugyanez a problémája, amik okos ledcsíkok, mint például a Philipsnek a Hue-s ledcsikja. A probléma a telefonos használatnál lép fel, az, hogy egy telefonról irányítsd a ledeidet, ahhoz össze kell kapcsolnod azt a Wi-Fi-ddel, és onnantól kezdve bárhonnan irányíthatod, bármelyik Wi-Fi-ről, vagy akár mobilnetről is. Az egyetlen probléma ezzel, hogy ha elmegy az áram vagy az internet, akkor újra kell párosítani. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és ha szeretnétek még ilyen videókat látni, akkor iratkozzatok fel. Ha van esetleg olyan ismerősötök, akit szintén érdekelni ez a videó, akkor osszátok meg vele is. Köszönöm a figyelmet, hamarosan találkozunk, én Harcipán voltam, sziasztok!